Sziasztok! Így 24 nap után ez az első nap, hogy nem megyek sehova, város nézni, kirándulni, semmi. Kicsit pihenős napot tartok, meg dolgozok, meg utol kell érnem magam néhány dologban. Majd csak este megyek be Miami Beachre egy vacsira. Viszont, hogy mára sem maradjunk videó nélkül, csinálok egy épületgépészeti különkiadást. Aki nem tudná, én épületgépészmérnök vagyok, és elég sok érdekességgel találkoztam itt az utam során, amit én érdekesnek tartok, és tudom, hogy a csatornát nézi sok épületgépész barátom és kollégám, úgyhogy azért csinálom ezt a részt, hogy nekik is és mindenkinek, akit ez érdekel, beszámoljak az épületgépészeti érdekességekről. Nem olyan dolgokról lesz szó, hogy itt mibe különböznek a szabványok vagy tervezési előírások, hanem olyan dolgokról, amik egy épületgépészetet kedvelő utazónak szembetűnő különbségek. Aki nem szereti a WC-vel kapcsolatos dolgokat, vagy nem érdekli, azt tekerje át a következő 2 percet. Az egyik legszembetűnőbb különbség ilyen épületgépészeti szempontból Európa és Amerika között az a WC. Így első ránézésre talán nem is látszik, hogy ez a WC teljesen másképp működik, mint nálunk Európában. Viszont ha felnyitjuk, akkor már feltűnő lehet, hogy sokkal magasabban áll a vízszint a WC-ben, nem csak ott lent a szűk részben van víz, hanem sokkal magasabban is. És igen, ez minden amerikai WC-ben így van. Meg is van az oka, hogy miért. És a következő különbséget akkor látjuk, mikor lehúzzuk a WC-t, ugyanis ez a WC kiszippantja a vizet és minden más anyagot a WC-ből. Megmutatom, hogy működik. Ide készítettem 2 ilyen tiszta WC papírt, és akkor most megmutatom, hogy milyen gyorsan beszippantja. Teljesen, szinte az összes víz kimegy, és utána újra töltődik, de sokkal kevesebb víz jön innen föntről, tehát nem lemossa a WC tartalmát, hanem kiszippantja, és ott látható, hogy még arról is van egy lyuk, onnan is küldi be a vizet, ami pedig így megtolja az egészet. Ha bővenben kíváncsiak vagytok rá, hogyan működik az amerikai szifonikus WC, akkor nézzétek meg a leírásban lévő videót. A második érdekesség, hogy itt szinte az összes épületben van sprinklerezve a kicsitől a nagyig, és ezt a szilíciumvölgybe fényképeztem, de máshol is általánosan tapasztalható. Az utcán, az épületeken kívül vannak ezek a nagy elzáró és visszacsapó szelepek elektronikus átjelzőkkel. Nem kell aggódniuk a fagy miatt ezen a környéken. Ezt a földgáz vezeték kialakítást nálunk nem biztos, hogy átvenné a gázművek, elég veszélyesnek tűnik. Nem közvetlenül épületgépészeti rendszer, hanem háztartási gép, ami ahhoz csatlakozik. Észrevehető, hogy elég nagy gépekkel dolgoznak, a tűzhely, a mosógép, a szárítógép jóval nagyobb, mint nálunk Európában, viszont sokkal gyorsabban elkészül, nagyjából egy mosási program 25 perc, egy szárítás 40 perc. Itt a tampai szálláson ilyen parapet klíma van, tud fűteni, hűteni, nagyon gyorsan lehűti a szobát, de kicsit húzatos, még a legkisebb fokozaton is zavaró, nekem éjszakára kikapcsolom. Ugyanez kívülről így néz ki. Itt van benne a külső hőcserélője. Itt a déli meleg államokban már nem helyeznek nagy hangsúlyt az ajtók és ablakok
minőségére bőven elég az egyrétegű üvegezés, illetve az most ezen a helyen nem, de volt másik szálláson, ahol még ilyen gumitömítése volt az ajtó körül, illetve alul volt egy nagy rés. Ebbe a szállodába ilyen fenkoillal van megoldva a fűtés és a hűtés. A hőszivattyúknak a kültéri egysége szinte mindenhol, tehát nagyjából olyan 90%-ban ez a felső kifúvású verzió, kisebb és nagyobb gépek esetében is. Sokszor csak igénytelenül kihelyezve a kavicsra, flexibilis csővel bekötve. Ritkábban látni, ami nálunk gyakrabban előforduló oldalsó kifúvású kültéri egységeket. Kézi zuhanyfejjel sehol se találkoztam. A zuhanycsaptelepek minden szálláson ilyenek voltak. A víznek az erősségét nem lehet állítani, csak a hőmérsékletet. Itt, hogy eltekerem, így pedig megáll, de végig ugyanolyan erősséggel jön a víz belőle, és ez a tekerés csak a hőfokot állítja. Tehát, hogyha itt nyitom meg, akkor hideg, itt pedig a legmelegebb. És nem csak az embereknek, hanem a kutyáknak is van itatójuk. Itt a meleg klímájú államokban, ahol jártam, az ivóvízbekötéseket, illetve a vízórákat nem vízóra aknákban oldják meg, hanem a föld felett, egyszerűen a házak előtt. Sokszor a tűzoltó rendszer miatti vastag vezetékre tesznek egy kis bypass ágat, amire rakják a vízórát, ami mérik a normál fogyasztást. Hát ez szerintem nálunk Európában nem lenne elfogadott, elég kicsi az eltöblítése ezeknek a nagy átmérőjű vezetékeknek. Illetve szűkebb utcákba a házak, lakások bekötése az a járdába süllyesztett módon történik, és hát itt egy kis aknába található a vízóra, de nem kell olyan mélyre süllyeszteni őket, mint nálunk a fagy miatt. A piszoároknál található szelepek is nagyok, robosztusak, falon kívüli szerelésűek és membrános kialakításúak. A dugaljak ilyen amerikai típusúak, kell nekem az átalakító hozzá, és bedugáskor, illetve kihúzáskor elég sokszor szikráznak. Ezek voltak az épületgépészeti érdekességek, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, holnaptól folytatódnak az utazós kalandok. Sziasztok!